Emlékszem még az első találkozásunkra, nagy társaság, hangulatfény, táncok, párok, de én csak téged látolak. Alig vártam, hogy vége legyen az estének. Megkérdezem, hazakísérhetlek-e? Megihatnánk egy pohár pezsgőt nálam. Elmosolyogtál, és szótlanul bólintottál. Dobogó szíve nyitottad ki az ajtót. Pezsgőt bontottam, és 200 gyertyafénynél némán kocintottunk. Behunytad a szemed, átöleltelek, és megcsókoltalak. Csak az egész. Mondd, mitől színült meg a józan ész. Mondd, ugye mindig együtt álmodunk. Mondd, hogyha elválunk, sem vándorlunk. Mondd, hogyan folytassam az életem. Szomorú lesz nagyon nélkülem. Sajnos mi ketten későn találkoztunk, te már máshoz tartozol. Szerettem volna mondani, ne menj, maradj itt végleg, de éreztem, jobb, ha hallgatok. Most itt vagyok, egymagam, előttem 2 csonkig egy gyertya, 2 üres pohár. Felállok, pezsgőt bontok, és kocintok az emlékedre. Mondd, ugye álom volt csak az egész.